kék sarokba pedig Rácz Károly. Nem is lesz píva megtömíteni. Valakinek le kéne vezetni a ringokból Nyugi, hosszú balon. Haza, úgy van. Pontosan nincs azt a jobb, hogy gyere. Jár a bal. Ne toljad, ne toljad. Haza, gyerünk, alá! Meg majd Karcsi, válaszol vissza! Most! Tudj! Jobb csapot! Azaz! Üssek, nagyon jó! ott a bal. Azaz, úgy van. Tovább az a bal. Bal jó! Azaz. Gyerünk! Hol legyen sok felütés, hogy menjen! Szüke! Bal egyenes jobb felütés, balhoró! Azaz! Üssek! Ugyan! Azaz! Jó, Fósiás! Mert! Most! Bal jobb, jobb csap! Gyere ki a sarokból! Gyerünk le, soroz be! Most! Válaszolj! Válaszolj! Lép hátra, és jössz meg, jó? Jobb csapot! Bal egyenes jobb csapot! Gyerünk az a bal! Hál' Isten! Jár a bal! Azaz! Hol a bal egyenesbe? Balint! Találás! Jó! Azaz! Van egy bum jobb felütés. Miért nem tud? Te föl lehet. Te kezdtél! Azaz! Jobb felütés! Igen! Nyújtsd be! Ugye? Azaz, igen! Azaz! Jobb csapot! Azaz, igen, távolod! Igen, mozogjál, igen! Tedd bele! Ne toljad azt, hogy jobb bal legyenek! Ne toljad! Maradsz középpen! Forogjál el! Hopp, most ne forgatod! Hopp, Hogy menjen, tesse fel! gyerünk le, hogy nem mehet tovább! Azaz! Azaz! Gyerünk, ütkük! Kezdjék! Karcsi, több be! Válts oda! És mozogjál! És már meg ne arra várj! Nem az a jobb hosszú! Mozogjál! Halljon egy felütés! Karcsi! Válaszolj! Most felütés! Azaz! Tess oda is! Karcsi, tess oda! Te vagy! Balhoró, forduljál meg! Igen! És most Forduljál meg! Igen, testre, gyerünk! Menjél, gyere! Menjél! Forgass be, forgass be! Jobb csapatba! És te vagy, Teó, üss! Gyerünk, Karcsi! Haza, gyerünk, üssél! Szép volt, Karcsi! Alamusz! Nem akarsz! Fordulj meg, tedd a kezeidet! Add a kezeidet! Tedd a kezedet! Próbálj meg kicsit már felgyorsulni! Kettő, fedelék, azt kettő, nem ütő belőle! Tess fel, hogy menjen már! Nem kell? Na, hát akkor hogy menjen! Ne új alamuszú legyél! Belesel az egyelet!
már be a bal egyenesbe. Nem tolni kell az egyenes, ütni kell. Meg egész laza legyél. Jó? Box. Többet üsség! Ezért nem azok, hogy megbeszéltük, azt csinálod. Igen, és forogjál el, ez az, forogjál el. Forgass be! És most te vagy, nagyon! Most te vagy! Most te vagy! Alá, Marci! Gyere ki! Most te vagy! Te vagy, Teókám, te vagy nekünk! Támad! Testre is üssük! Menjél már! Tess fel! Egyenest! Hozta Marci, többet! egyenest! Leo! Egyenest! Mondta be! Mondta, amikor leves földi! Marci, kezdjél már! Ne ugorja arra a bal egyenest! Gyerünk! Igen! Szépen lépegessünk! Gyerünk, Leo! Ne menj már annyira, mert megfogtad! Azaz, mondtad ki! Menjél el! Gyerünk, Károly! De még bírod! Gyerünk! Menjél! Hajtsd meg, Leo, hajtsd meg! Elfáradt, menjél! Gyerünk! De bírod menni! Egyenest is, távol, gyerünk, szedd össze magad! Kocsi! Menjél! Egyenest, távol, egyenest, távol! Gyerünk, Karcsi! Gyerünk, üss! Stop! Jó! Véget ért a serdülő fiú edzőmérkőzésünk. És mivel edzőmérkőzésről van szó, eredményt nem hirdetünk, egy óriási tapsot a fiúknak. Sarknál Leonárd, Rácz Károly. Gratulálunk! Nagyon jó volt!